Sziasztok! Üdv egy újabb egyszerű és gyors videósorozatban, ami azt jelenti, hogy olyan recepteket, ételeket hozok nektek, vagy válogatok össze nektek, amiket kb. Egy 30 perc alatt el lehet készíteni. A múltkori videónak hatalmas sikere lett, úgyhogy innen is köszönöm szépen, és ezáltal, mivel ez a második rész, már sorozatnak hívhatom, aminek én nagyon örülök, hisz még nagyon sok ötletem van arra, hogy milyen ételeket tudok egy videóba belerakni. A mai videó az abban lesz különleges, hogy egy kedves nézőm a múltkori videómhoz kommentálta, hogy nagyon tetszett neki a videó, és hogy esetleg csinálhatnék egy olyat is, ahol csak tésztaételekről van szó. Mire jött ez a komment, már összeírtam kb. A következő videóhoz, hogy melyik ételek szerepelhetnek, de annyira kedvet kaptam hozzá, hogy azt gondoltam, majd jó lesz a harmadik részre, és ezért ebben a videóban csak tésztaételek lesznek. Mint múltkor is, most is stopperrel fogom mérni az időt, hogy mennyi idő alatt készítem el, de nem fogom minden egyes recept előtt nektek ezzel húzni az időt, de a végén mindenképpen megmutatom, hogy végül mennyi ideig is tartott az ételt elkészíteni. Amit előtte még szerettem volna mondani, hogy azoknak, akik egy bizonyos ételt szeretnének csak megnézni, idősávok vannak minden egyes videómnál szinte, ahova előre tudtak akár pörgetni, hogyha valami jobban érdekel, mint a másik, illetve mindegyik ételnek a pontos receptje a leírásban ott lesz. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy az első ételnek nekiálljunk, ami a tavalyi nagy kedvencem volt. Tavaly csináltam először, ez a póréhagymás csirkés tészta volt, viszont most csirke nélkül fogom elkészíteni, mert én azt gondolom, hogy itt a sztár az a póréhagyma, és az sem baj, hogyha kicsit több a húsmentes étel, amit fogyasztunk. Úgyhogy ami ehhez az ételhez fog kelleni, az póréhagyma, hagyma, fokhagyma, 4 féle zöld fűszert fogok belerakni, kell hozzá tejszín, egy kis liszt, hogy sűrítsünk a szafton, illetve húsleves alaplére is lesz szükség, meg természetesen tésztára. Amit most csinálni fogok megint, az az, hogy a tésztát nem főzöm ki külön, hanem minden megy egy edénybe. Ennek is köszönhetően egy kicsit egyszerűbb az egész, hogy nem kell több mindent összekenni, úgyhogy akkor lássunk is neki. Póréhagyma, hagyma, fokhagyma előkészítve, 4 gerez fokhagyma, 1 egész fej vöröshagyma és egy ilyen közepes szál póréhagyma. Amit rakunk bele, zöld fűszerek, az bazsalikom, majoranna, kakukkfű és oregano, illetve itt van 200 ml habtejszín, és igen, habtejszínt használok, mert ez sokkal könnyebb, tehát jobban elviseli a gyomrom. Na de a lényeg, hogy először a sima hagymát fogom majd a fokhagymával picit ledinsztelni, mehet rá a póréhagyma, és hogyha az is egy kicsit megdinsztelődött, akkor teszem rá a másfél evőkanál lisztet, és utána öntöm fel majd a tejszínnel, illetve az alaplével. Amíg a tészta rotyog, addig még azt fogom megcsinálni, hogy reszelek le parmezán sajtot, mert szerintem szuperul passzol majd hozzá, illetve még arra is gondoltam, hogy egy kis diót felaprítok, és a tetejére így megszórni, hogy legyen egy ilyen kis ropogósabb elem. Én azt gondolom, hogy az jól fog illeni hozzá, és mivel van időm, mert itt majd néha ránézek, és egy kicsit megkavargatom, amúgy addig van időm ezeket így előkészíteni, illetve egy kicsit elpakolgatni, amit itt előkészítettem. És természetesen tényleg pár percenként ránézek, folyamatosan figyelem, mert hogyha úgy érzem, hogy még szükség van egy kis vízre, hogy puhuljon a tészta, inkább fokozatosan adom hozzá, mint hogy túl híg legyen, és nem egy ilyen finom, krémes, szaftos lé lesz. Úgyhogy tehát nem levest szeretnék csinálni, ezért szépen fokozatosan figyelem, és adogatom hozzá a plusz lét, hogyha szükséges.
Az előbb már kóstoltam a tésztát, és szerintem most már jó lesz, úgyhogy amit rakok még bele, az az, hogy ide is teszek parmezánt. Na, mire átpakoltam ide, 33 percnél járunk, de így is azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó idő, úgyhogy meg is állítom. Természetesen ezt csinálhatod pennével is, vagy spagettivel, igazából teljesen mindegy, hogy melyik tésztát választod. Én a fuszzilit azért szeretem, még hogyha ez egy kicsit tovább is tart, talán néha még megfő, mert hogy ezekbe a kis csavarokba finoman belemegy a szósz, úgyhogy azért is szeretem annyira. Na, de akkor tálaljunk, és mint mondtam, a tetejére rakunk majd még egy kis diót, azt már felaprítottam, illetve hát szerintem parmezánból sem lehet elég, úgyhogy most kiszedem a adagokat. Én azt gondolom, hogy ebből biztos, hogy egy adag marad holnapra is, általában így szokott ez lenni. A tészta mennyiség amúgy az 250 g ehhez a mennyiségű hagymához. Fantasztikus illat van, amúgy tényleg nem tudom, hogy a póréhagymával miért nem dolgozok többet. Tavaly volt először, hogy úgy igazán használtam, eddig úgy soha nem jutott eszembe, na mindegy, de a lényeg, hogy ez egy nagyon finom recept, úgyhogy remélem, hogy tetszett ez az első étel, amit bemutattam nektek, és érkezem a következővel. A mai napi étel az egy ilyen hamis bolonyai lesz, de nem tésztával fogjuk készíteni, vagy hát nem ilyen pennével vagy spagettivel, hanem nyokkival fogjuk enni, és amitől különleges lesz még, hogy krémsajtot fogok rakni ebbe a bolonyai-szerű alapba. Azért is mondom, hogy hamis bolonyai, hisz ugye ha bolonyainak nekiállok, akkor azért azt én egy órát szoktam rotyogtatni, hogy jól összeérjenek az ízek. Tehát ez most inkább ez a gyorsabb verzió, és azért is gondoltam, hogy nyokkival együtt, mert láttam hasonló receptet a neten, és azért is gondoltam, hogy ne megint spagettivel legyen, akkor egy kicsit újítsunk be. Azt fogom csinálni, hogy a nyokkit azt külön kifőzöm, és igazából amikor forralom a vizet, már a darált húsnak neki is fogok állni, hisz tényleg csak ilyen pár alapzöld fűszer kell bele, sűrített paradicsom, egy kis víz, hogy legyen szaftja, meg majd a nyokkinak a vizéből is rakunk bele. Ahogyan így elkészül a nyokki, én azt gondolom, hogy addigra ez a darált hús is el fog készülni, és utána egybeöntöm az egészet, összekeverem, és még van itthon parmezán is, és azt is fogunk tudni rá reszelni, úgyhogy ez lesz a mai ebéd, neki is látok, és felrakom a vizet forni. Ilyenfajta krémsajtot fogok majd belerakni, ennek valószínűleg csak a felét fogom beletenni. Ezt a tubusos paradicsom sűrítményt fogom használni, kb. 2-3 evőkanál, és akkor oregano, bazsalikom, fokhagyma granulátum, egy kis piros paprika, meg természetesen sóbors, ez fog belekerülni ebbe a hamis bolonyai alapba. A víz forr, mint mondtam már, úgyhogy kb. Most itt egyszerre fognak történni a dolgok. Ja, és természetesen az időzítőt elindítottam, a stoppert, úgyhogy a végén remélhetőleg most nem nyomom ki, és látni fogjuk, hogy meddig tartott, míg elkészült minden.
Hát nem gondoltam volna én se, hogy ez kevesebb, mint 15 perc alatt el fog készülni, de elkészült, és isteni lett, annyira finom, krémes és ízletes, tehát tényleg ez egy jó kis kajakómás étel, mert ha ezt megeszed, akkor azért jól el fogsz vele telni. Úgyhogy örülök, hogy ezt is így most kipróbáltam, és remélem, hogy nektek is tetszik. Na de ennek a videónak még itt nincsen vége, úgyhogy érkezem a következő étellel. Itt is vagyok a következő étellel, ami nem más lesz, mint igazából maradékmentés, illetve ez abból főzünk, ami van itthon ebéd, és az nem lesz más, mint egy ilyen vörös köripasztás, kokusztejes, tésztás, harcsás leves. Már régóta a fagyasztóban vannak nekünk így leporciózva harcsa szeletek, ezt annó, amikor vettem egy nagy darab harcsát, ezt leporcióztam, és azt vettem most elő, az konkrétan egy evésre így elég, mert már akkor is gondoltam arra, hogy ezek majd akár így levesbe is teljesen jó lesz, vagy hogyha csak egy ilyen egyadagos, egy-két adagos rizságyon valami halas ételt szeretnénk enni, akkor erre terveztem, szóval ezt már tegnap este elővettem a mélyhűtőből, hogy kiolvadjon. Úgyhogy ennyi előkészület történt már a mai ebéddel, és amit fel fogunk használni, az, mint mondtam, ez a vörös köripaszta, hát ez most már jó pár hónapja megvan nekem, mert hát használtam már egyszer. Ez egy ilyen kisebb üveg, amit amúgy a Lidlben lehet venni, hogyha vannak ilyen ázsiai napok vagy hetek. Amit még használunk hozzá, az a kókusztej, amit ugyanúgy a Lidlben vettem, és egy hete használtam egy másik ételhez, viszont a Lidlben csak ilyen nagy kiszerelést lehet venni. És tudom, mondtátok már múltkor, hogy ezt le lehet fagyasztani, de most én úgy voltam vele, hogy szeretném elhasználni, és ez most így pont jól jött, hogy akkor ehhez a leveshez ez teljesen jó lesz. Lehet, hogy nem mindet fogom beleönteni, majd meglátom, de a nagy részét biztos, hogy beleteszem. És amit még felhasználunk, az egy ilyen vegyes fagyasztott zöldségkeverék, amit még egy ilyen marhás ételhez vettem, és az egyik felét már felhasználtam ahhoz a marhás ételhez, amire sokan írtátok, miután Instán kipósztoltam, hogy legyen róla videó, de arról pont úgy nem csináltam, vagy hát nem úgy alakult az a nap, hogy levideózzam, de majd mindenképpen el fogom készíteni itt a közeljövőben megint. De a lényeg, hogy abból maradt meg egy ilyen félzacsi fagyasztott zöldség, úgyhogy ezeket fogom így összedobni, és most ez ugye nem egy konkrét recept, ez inkább azt akarja mutatni, hogy néha azokból a pár dolgokból, ami van itthon, hamar össze lehet dobni egy finom ebédet. Ez fog készülni a mai napon, és ami tészta lesz hozzá, ezt is lehet, vagy hát ilyen fajtákat is lehet venni már a Lidlben, például rámen tészta, vagy udon tészta, vagy ezek a tipikus ázsiai, ezek a szárított tészták, teljesen jó bármelyik hozzá. A lényeg, hogy inkább valamilyen ázsiai fajta tészta menjen bele, és ne egy, nem tudom, spagettit főzzél ebbe a levesbe, illetve ha nem harcsa van otthon, hanem tőkehalad van otthon, vagy esetleg rák. A lényeg, hogy szerintem ehhez a leveshez inkább fehér húsú halra van szükség. Lazacot sem feltétlenül raknék bele, nem gondolom, hogy rossz lenne, de valahogy egyrészt nagyon sok recept inkább a fehér húsú halakat írja, és én is ezt preferálom, szóval a harcsát fogom belerakni, és úgy, hogy igazából megcsinálom ezt az alaplét, közben forralok vizet a tésztának, mert ez tényleg pikpak össze fog állni, és a harcsával csak annyit fogok csinálni, hogy egy kicsit ilyen nagyobb kockákra vágom, hogy ne essen szét, miután már az igazából kész levesbe belerakom, és egy 5 percig forralom, és már kész is. Tehát az tényleg csak a legvégén fog belekerülni, és akkor így fog összeállni az egész, és így lesz egy finom kis laktató leves, főleg, hogy ma megint esik a hó, nem tudom. Na mindegy, szóval ez most úgy jól illik a mai naphoz, hogy levest teszünk, szóval szerintem elég volt a bevezető ehhez a leveshez, lássunk is neki. Na, amit most elkészítettem, az az, hogy lereszeltem kb. Egy teáskanálnyi gyömbért, illetve 3 gerezt fokhagymát. Itt van ez a köripaszta, amiről beszéltem, illetve a hal, amit felkockáztam. És ez az a zöldségmix, ami majd menni fog bele. És már ide készítettem a piros lábos mellé a vizet is, hogy egyszerre fogom csinálni mindkettőt, mert amint ez a tészta igazából megpuhul, már el is fog készülni a leves, szóval tényleg nagyon gyorsan történik minden.
Na, el is készült. Pont nem tudom megmutatni nektek, hogy mennyi ideig tartott, de szerintem kevesebb, mint 25 perc, csak ahogy félretettem minden a mobilt, belenyúltam a stopperbe, és újraindult az egész. Tehát a lényeg, hogy biztosan meg lehet csinálni 30 perc alatt. Mutatom, hogy a halacskák hogyan néznek ki benne. Nagyon jó illat van, fantasztikus tényleg. Amúgy, ha valaki kicsit csípősebben szereti, nyugodtan rakhat bele csilit is. Én azt most elengedtem, mert nem az volt a lényeg, hogy nagyon csípős legyen, hanem hogy inkább ezt a finom curry ízt érezzük. Fantasztikus illat van, és amúgy tényleg most ez olyan jól fog esni, hogy látom, hogy kint konkrétan esik a hó. Amit az elején nem mondtam, hogy egy leveskocka is került bele, tehát összesen 1 liter víz és egy ilyen nagyobb konzerv kókusztájnak, hát a 3/4 kb. Kicsit több, mint a fele van benne, de mint mindig a pontos arányok ott lesznek a leírásban. Ugye remélem, hogy tetszett nektek ez a kicsit talán különlegesebb, vagy nem megszokott ebéd ötlet. Érkezem a következő tésztás recepttel. Ez a következő tésztaétel, ez igazából úgy alakult, vagy úgy lett kitalálva, hogy azt néztem meg, hogy mi van itthon, és eredetileg nem kifejezetten emiatt a videó miatt, hanem csak amiatt, hogy ki tudom-e még húzni egy kicsit, hogy boltba megyek, és tudok-e valamit ebédre készíteni, és mivel pont egy tésztás étel lett az, amit így kitaláltam az itthon található dolgokból, ezért úgy döntöttem, hogy belerakom ebbe a videóba, mert biztos vagyok benne, hogy 30 perc alatt el lehet készíteni. Ez nem más, mint egy kolbászos, paradicsomos tésztás étel, ugyanis van itthon egy ilyen kisebb darab kolbász, amit már jó lenne elhasználni, van itthon darabolt paradicsomkonzervem, van itthon tésztám, és még van egy kisebb darab parmezánom is, amit tudok rá használni, illetve szerintem egy kisebb fej hagymát is fel fogok vágni, minél tartalmasabb legyen, de így is azt gondolom, hogy teljesen jó összetevők, és nagyon rossz nem lehet, úgyhogy ezt fogjuk ma elkészíteni. Amivel kezdem, az az, hogy felvágom a hagymát és a kolbászt ilyen kisebb darabokra, és amikor ez készen van, akkor már a vizet is elkezdem forralni a tésztához, hisz ennek a kolbásznak, meg a paradicsomos szósznak, amit egy kicsit megfűszerezek, tényleg nem kell sok idő, és utána csak egybe borítok mindent, és így fogom tálalni, úgyhogy lássunk is neki. Felvágtam a kolbászt, meg felvágtam a hagymát, és már forralom is a vizet. Ami fűszer bele fog kerülni, az ilyen tipikus olasz fűszerezés, oregano, bazsalikom, egy kis fokhagyma granulátom, lehet, hogy egy kis csípőset is rakok bele, mert a kolbász nem csípős, és mi szeretjük az ilyen csípős paradicsomos tésztákat, úgyhogy ezeket fogom majd beletenni, illetve nem rakok ide olajat egyáltalán, vagy zsírt, semmit, mert a kolbász úgyis ki fogja engedni. Ezzel a tésztával még nem dolgoztam, és ennek azért kellett most egy jó 13 perc, mire megpuhult, vagy hát ilyen al dente lett, úgyhogy kicsit tovább tartott emiatt, de így is nagyon jó időt mentünk, kevesebb, mint 25 perc.
Na hát szerintem ez az ebéd a legjobb példa arra, hogy nem kell mindig túl gondolni, hogy mit főzzünk, és először mindig nézzük meg, hogy mi van itthon, amiből esetleg valami finomat lehet összeállítani. Ez nálam most ez lett. Nagyon kis aranyosak ezek a tészták benne, amúgy, mint mondtam, még nem használtam őket, ezt amúgy, amikor a Lidlben vannak ilyen olasz napok, akkor lehet venni, úgyhogy most örülök, hogy ezt is megkóstoljuk. Mi ezt most megebédeljük, és érkezem az utolsó étellel ebben a videóban. Az utolsó étel ebben a videóban egy ázsiai ihletésű tésztás csirkés étel lesz, és hát nem is én lennék, hogyha nem egy ázsiai étellel zárom ezt a videót. Amiből állni fog, egy ázsiai típusú tésztát választottam ki, amit majd kifőzünk. Fogok használni csirkemellet, amit ilyen vékonyabb szeletekre vágok fel, hogy gyorsabban átsüljön. Csinálni fogunk egy szószt, ami mogyoróvajból, szójaszószból, gochujangból, halszószból, illetve egy kis plusz vízből fog állni. Aprítok fel kesudiót, vágok fel egy kis újhagymát, természetesen egy kis gyömbér és fokhagyma is fog belekerülni. Amivel fogjuk kezdeni az az, hogy mindent előkészítek, tehát felaprítom a csirkemellet, a fokhagymát, a hagymát, meg a gyömbért, és utána mehetünk is a főzőlaphoz. Itt van 4 darab fokhagyma és egy ilyen kisebb darab gyömbér, ez kb. Egy teáskanálnyi. Az új hagyma, ami 2 darab, annak a fehér részét fogjuk majd lepirítani később, a zöld részét meg díszítéshez használjuk. És akkor ez most itt 650 g csirkemell, mindet ki fogom sütni, de majd az ételhez csak egy bizonyos részét használjuk fel, a többi meg jó lesz majd reggelire vagy vacsorára, hogyha szendvicset csinálunk, de a lényeg, hogy most a csirkemellet fogom kisütni, és csak sóborssal fogom ízesíteni, hisz az igazi ízek azok majd a tésztában lesznek, amikor a szaftal összekeverjük. Amíg sül a csirke, majd néha ránézek, elkezdem összeállítani a szószt, ami 3 evőkanál mogyoróvajból áll, 1 evőkanál szójaszósz, 1 evőkanál halszósz. A halszószt el lehet hagyni, de azért ez ad neki egy intenzívebb ízt. Csak tudom, hogy ezt nem olyan egyszerű beszerezni. És akkor rakok bele egy teáskanál gochujangot. És egy pici vizet teszek rá, tényleg csak egy evőkanálnyit vagy 2. És mivel még egy picit sűrűnek ítélem, ezért egy pici vizet rakok még hozzá. És majd amikor a serpenyőben sütjük, akkor a tésztának a főző levéből is rakunk bele még, hogy azért ne legyen ilyen sűrű ez a szósz, de most így első körben ez így tökéletes. Ilyenfajta tésztát fogok használni, már amúgy miközben sült a csirke, elkezdtem forralni a vizet, és ez is itt most jól melegszik. Lereszeltem közben a fokhagymát meg a gyömbért, ezt ide bele is rakjuk az új hagymával együtt, és nem felejtettem el olajat rakni, csak a sorrend lett egy kicsit más, kb. 1-2 evőkanál szezámolaj. Elkészült, csirkét is vágtam fel, itt vannak a kis díszítő elemek, és kevesebb, mint 33 perc alatt sikerült elkészíteni. Egy picit túlléptük a 30 percet, de úgy gondolom, hogy ez még bőven belefér, úgyhogy most tálalok.
Még akkor is, hogyha egy kicsit talán érdekesebb vagy különlegesebb ez az utolsó recept, amit csináltam, remélem, hogy azért tetszett nektek, meg összességében ez a videó, amit most csináltam, mint mondtam, mindenképpen szeretném folytatni ezt a sorozatot, úgyhogy biztos, hogy fogom érkezni hamarosan a harmadik résszel, és addig is írjátok meg kommentben, hogy melyik étel tetszett nektek a legjobban, melyiket szeretnétek esetleg megcsinálni. Köszönöm, hogy végignéztétek, és mint mindig, ne felejtsétek el lájkolni a videót, és hogyha nem szeretnétek videókról lemaradni a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!